A mai videóban megmutatjuk a tradicionális Kosztarikát és a Starbucks egyetlen saját kávébirtokát a világon. Ez annyira szép, hogy ilyenre egyáltalán nem számítottunk. Sziasztok! Összekészülöttünk, úgyhogy elindulunk a Poás vulkán közelébe, megnézzük a kávéültetvényeket, megmutatjuk nektek, hogy milyen gyönyörű szép ez a környék is, illetve utána majd egy kisebb városba is ellátogatunk, ahol tradicionálisan festett ökrös szekerek is vannak. Nagyon sok helyen tartanak itt a hegyvidéken is állatokat, és ő itt Brünnhilda, és ő csak a saját fűvét eszi. Nézzük, milyen aranyos. Amúgy ez nekem tök szimpatikus, hogy nagyon sok helyen tartanak baromfiakat, tehenet, akár malacot is. Nem tudom, én ezt nagyon élném amúgy. Ide értünk az első megállónkhoz, az első farmhoz, amit szeretnénk nektek megmutatni, és Kosztarikában a kávé nem csak egy ital, hanem az országnak a szíve. Itt csak 100% arabikát termelnek, hiszen annak sokkal lágyabb az íze, sokkal jobb, kevesebb koffein van benne, a robusztával ellentétben, és sokkal drágább is. A törvény is védi a minőséget, az írja elő, hogy 100%-ban csak arabika kávét termelhetnek. Ez az ő büszkeségük igazából, mert az a kávé finomabb, lágyabb, savasabb, illatában gyakran van virággyümölcs, esetleg méz, és nagyon érzékeny növény. A magas hegyeket kedveli, a hűvös éghajlatot, és rengeteg odafigyelést. Ez a kosztarikai éghajlat, ez teljesen ideális ezzel a vulkáni talajjal, amin most jelenleg is állunk. A csapadék mennyisége is stabil, körülbelül 1200 és 1800 tengerszint feletti magasságot kedvelik, viszont ugye a robuszta az ellenállóbb, erősebb, picit kesernyésebb ízű, kevesebb az aromája. A legtöbb olcsóbb keverékben, instant kávékban használják. Az arabika viszont ezzel szemben kevesebb koffein tartalmaz, de több ízt hordoz magában. Úgyhogy ez igazából a kávé rajongóknak a kedvence. És mitől is olyan különleges ez az Hacienda Doca kávéfarm? Hát attól, hogy családi tulajdonban van, generációkon átívelő mezőgazdasági hagyománnyal, és nem csak kávét termesztenek amúgy itt, hanem cukornádat is. És ugye mi adja meg a különlegességét az itt található kávénak? A Merci említette a vulkáni talajt, pipa. A Merci említette a magasságot 1200-1800 méter között, pipa az is, hiszen 1200 méter fölött vagyunk, a vulkáni dombokon, a Poás vulkáni dombjain, és napsütötte a domboldal, jó a klíma, jó a hőmérséklet. Hát kell ennél több. Ha csak Kosztarikában jártok, akkor ez a farm, ez alkalmas egy jó kis kávé bejárásra, kávéültetvény bejárásra, ad nektek egy teljes élményt, hiszen itt megnézhetitek azt, hogy hogyan szüretelnek, hogyan szárítanak, és aztán a végén lehetőségetek van arra is, hogy megkóstoljátok a friss kávét. Buenas! Hola! Muy bien! Mi most itt vagyunk a felső részen, hiszen két bejárata van ennek a kávéfarmnak. A túrán történetesen részt nem fogunk most venni, hiszen ezt már megmutattuk nektek, hogy hogyan néz ki, hogyan szüretelnek, szárítanak. Viszont azért bevágunk ide még egy pár képet, hogy lássátok, ha esetleg azt a videónkat Panamából nem láttátok. Megnézzük itt a kávézót, megnézzük az üzletet, illetve van itt egy kilátópont, és akkor innen meg lehet nézni a birtokot. Itt van hátul egy pillangókert, ott van lent 2 darab ökör, azon a különleges festett ökrös szekeren, amit majd meg fogunk nektek mutatni. És akkor gyönyörű szép hortenziákkal tarkított kert van itt, és aztán lehet menni itt lent alattunk a kávé ültetvényeket, illetve a cukornád ültetvényeket is megnézni. Milyen szép festése van ennek a szekernek, és hatalmas nagy dögök ezek. Nagyon jól néz ki. Ugye azért is nagyon különleges ez a kávéfarm, mert itt kizárólag kézzel szedik az arabika kávét, és Caturra, illetve Catuai variánsokat termesztenek itt. Csak az érett piros cseresznyéket szedik le,
és így a zölddel nem keveredik, nem lesz ilyen kesernyi és nyers íze. Szóval itt pedig a nedves őrlőt láthatjátok. Ugye itt nedvesen dolgozzák fel a kávészemeket. Ez is nagyon különleges itt a Doka kávéfarmnál, hiszen ő saját feldolgozó üzemmel is rendelkezik, ezért is látogattunk el ide. Ez az 1940-es évekből származik, ez a nedves őrlő. Itt történik ebben a malomban a vízzel való mosás, a fermentálás, és utána pedig a napon szárítás. Ez a módszer azért különleges, mert tiszta, élénk ízt ad a kávénak, és itt eltávolítják ugye a felesleges gyümölcshúst magáról a magról. És hogyha innen származó kávét szeretnétek vásárolni itt Kosztarikában, akkor nem fogjátok amúgy megtalálni, ami a kávéfarmnak a védjegye, hogy Caturai vagy Catuai variációk ugye a kávéból, hanem Doka Estate Café, vagy Estate Geisha, mert ugye geisha kávéfajtát is, ahogy a Merci mondta, termesztenek itt. Szóval így fogjátok megtalálni, illetve a Café Tres Generaciones, ugye, mert 3 generáción átívelő hagyománya van ennek a kávéfarmnak, és annak, hogy itt a kávét pörkölik, illetve termesztik. Most a zökrök és az ökrösszekér ide át lettek állítva. És nézzétek meg, milyen szépen, nyugodtan itt állnak, várnak. Ő most egy kicsit nyugtalan lett, lefekszik. Lefekszik a drágaság. Na, sokkal kényelmesebb. Szegénykém húzza a másiknak a fejét, de hát majd a másik is lehet, hogy lefekszik. Egyébként pont azon gondolkodom, Mercikém, hogy nem megyünk el kávétúrára, de mégis milyen jó, hogy így be lehet jönni a farm területére, és meg lehet nézni, még akkor is, hogyha nem mész a konkrét túrára, meg lehet nézni azokat az állomásokat, illetve azokat az épületeket, amitől különleges lesz ez a farm. Igen, úgyhogy mindenhova mindenképpen bemegyünk, ahova be tudunk menni, és ez most itt plusz extra volt, hogy láttuk ezeket az ökröket. Ezek ökrök, nem? Igen. Szóval, hogy láttuk őket, csak sajnálom őket azért, mert hogy rajtuk van ez a búra, össze vannak vele együtt kötve, egyik leült, a másik megtartja, biztos, hogy nem lehet kényelmes. És akkor itt a nedves malom mellett, nézzétek csak meg, itt szárítják szárazon a kávészemeket. Ki lehet próbálni ezt a folyamatot is. Meg kell pörgetni. A kutya fáját neki. Ettől különleges ez a kávé, hogy minden, szinte minden kézzel történik. Az előbb rosszul mondtam, 1920 óta működik ez a nedves malom itt. Ugye régen azzal a kis pirossal dolgoztak itt a kávéültetvényen, most meg már ezzel az újjal. Nyilván haladnak a korral ők is. Ahogy a kávébab szárítás az egyik legősibb és legfontosabb szakasza az egésznek. Eltávolítják a kávénak a húsát, majd a babokat vékony rétegben szétterítik egy nagy betonozott udvarra, hogy itt is láthatjuk, és ugye itt ideális a nap hozzá, hogy rendesen kiszáradjon, és ez a folyamat akár 7-10 napig is eltarthat. Attól függően, hogy mennyire erősen süt a nap, milyen párás az idő, és amikor elérik a szemek a 10-12%-os nedvességtartalmat, akkor jöhet a következő lépés, a pergamen réteg. Jön az ökrösszekér. Amúgy, hogyha esetleg nem tudtátok volna, akkor ez Kosztarika egyik nemzeti szimbóluma, ez a festett ökrösszekér. Mélyen összefonódik a kávé történetével egyébként, és ezért található meg itt is a Doka Haciendán. És ott mit látunk benne, Mercikém? Egy tipikus kosztarikai háznak a belsejét. Ők már itt november elején készülnek a karácsonyra, és itt is bent már karácsonyi díszek vannak, és ezt azért teszik, mert itt trópusi az idő, süt a nap állandóan, és szeretnék már érezni novembertől ennek az ünnepnek a hangulatát, hiszen ők imádnak ünnepelni, és hát milyen jó érzés nekünk is azt látni, hogy
furcsa is, de jó érzés is, hogy rengeteg ház ki van díszítve, és nekünk ez nagyon-nagyon tetszik. És már annyit beszélünk a kávéról, meg az elkészítéséről, meg hogy milyen különleges. Én amúgy most már szeretném megkóstolni. Igen, mert ma még nem ittunk kávét. Eddig a szálláshelyeinken volt mindig ez a filteres kávé, amiben beleteszitek az őrölt kávét, és akkor úgy le tudjátok főzni, de az nem az igazi. Az igazi az, amikor itt ők elkészítik nektek. Nem mindegy a hőmérséklet, hogy őrli le a kávét, hogy milyen a víznek a minősége. Tehát ez minden hozzátesz a kávénak az ízéhez. Ez a Kávé Akadémia, ez itt. Itt állt előbb az ökrös szekér. Ez megint más. Igen. Az ott hátul az ajándékbolt. Majd mindjárt megyünk oda is. És mindenhol ide vannak ültetve a kávék, ki van táblázva, mert mindjárt meg fogjuk azokat is nézni, és meg fogjuk nektek mutatni. Itt van az összes arabikának, illetve az elkészítésének a babja, hogy néznek ki. Ugye ezt már megbeszéltük a Panamai Kávéfarmon, hogy melyik mitől különleges, illetve hogy hogyan vannak szárítva, illetve pörkölve. És akkor mindjárt itt meg fogjuk nézni, hogy mi az, amit fogyasztani fogunk. Itt csak kártyával lehet fizetni. Tehát akkor a megoldás megszületett, hogy a másik oldalra kell átmennünk, az ajándékboltba, és akkor ott lehet kipróbálni a kávét a különböző kávébabokból. Csak egy sima, egyszerű eszpresszó van. Itt lehet kipróbálni ezek szerint? Nem itt szerintem, csak leőrlik neked, nem? Ne, itt van, nézd, a másik oldalon. Itt vannak a csokik is. Oh yeah! És itt vannak a másik oldalon. Ho-ho! Na jó, sziasztok! Gyere! Elvesztettük a mercikét. Az micsoda? Nem tudom. Az fekete csoki mandulával. 8 fajta van. Itt kóstolunk mindent? Igen. Végig. Különben hogy tudjam megállapítani, hogy melyiket veszem? De ezek csak csokik. A másik oldalon van a kávé. Igen. Pillanat. Itt lehet végig kóstolni. Na, ilyet kerestünk. Itt végig tudjuk kóstolni szinte az összes fajtát, és ide van írva, hogy hány méteren van az ültetvény, melyik zónában, milyen fajtaféleképpen szedték le, ugye kézzel, ezt már mondtuk nektek, hogy ez a farmnak a védjegye, úgymond, úgyhogy ja, kezdjük akkor a kóstolást. Nem szeretném mindet megkóstolni, csak az, ami engem érdekel, szóval én nem szeretem a ilyen közepes pörkölésű kávékat szeretem. Light, medium, meg ez light, dark. igen. Azt nem, a darkot, azt nem szeretem, úgyhogy én lightból szeretnék kérni. Kérem szépen, uram. Ez akkor a Del Pazio. Köszönöm. Ez a Breakfast Nagyon Brand. kedves Akkor vagy. ilyen sorrendben kóstoljuk. Csak egy kortyot iszunk igazából mindegyikből. Én kezdem akkor ezzel a reggeli kávéval. A reggeli kávében egyébként ilyen savanykás utóíze volt. Ez sokkal lágyabb. Az inkább kávé. Szóval az illatra az durva, ízre kicsit lágyabb, de a végén marad egy ilyen nagyon erős utóíz a szádba szerintem. Nekem az mondjuk annyira nem ízlett. Most jön a Peaberry. Ez is gyenge pörkölésű, és a House Blend, az pedig közepes pörkölésű. Húha! Ez a House Blend, ez illatra már elég erős nekem. Ennek a House Blendnek számomra ilyen kesernyés íze van, erősen kesernyés íze van, a fára emlékeztet így az íze. Illetve van még egy kicsit ilyen héjas gyümölcs, mogyoró, mandula. Kesernyés, savanyú íze van, talán mint egy citrusféle. Eddig az első a legjobb. Egyébként nekem az etióp kávék a kedvenceim, és ezért ízlett annyira például ez a gésa kávé, mert az is egy etióp kávétípus, csak elhozták onnan, és utána
ugye elültették a földeken, Panamában is, és annyira jó volt neki az a klíma, hogy úgy mutatkozott meg, hogy egy nagyon jó, egy nagyon finom, a világ egyik legjobb kávéját adta. Én olyan, amilyen óvatosan nyomtam, te olyan erőszakos voltál, hogy egy közepes pörkölésű. Az illata? Az illata ilyen, picit ilyen csokis. Hadd szagoljam meg. Csoki. Fekete csoki. Ezen egyébként lehet érezni, hogy ez frissen készült. A többi az már picit ki volt hűlve, de ez még meleg is, és érezni a frissességet benne. Egyébként szokták mondani, hogy a kávét illik meginni lefőzés után 15 percen belül, mert akkor marad úgy benne igazán az íz, meg a koffein. Mercike még nyomatja a delpációt. Ez nagyon finom. Aztán közben eszembe jutott, hogy még megyünk a Starbucksnak az ültetvényére is. Hiszen az is itt van, az első. Az egyik ültetvényük itt van, itt szoktak kísérletezni, de erről majd picit később. Ez abban más, ezt ne úgy képzeljétek el, mint a Starbucksot, mint tömeggyártott kávé, hanem ez egy teljesen speciális kávé típus, amit majd ott megkóstolhatunk. Itt vannak a különböző pörkölésnek az elkészítési hőmérsékletei. Ez is nagyon fontos. És akkor itt egy csomó fajtaféle kávé, különböző kiszerelésben, őrléssel, csokik. Szóval na azt ígértük, hogy megmutatjuk itt a különböző kávéfajtákat. Ugye ide ki vannak táblázva. Ő itt a Paraíso típusú, eléggé bőtermő. A Victoria is bőtermő. Aztán van itt a kenyai SL28, ő annyira nem bőtermő, viszont a minősége annál jobb. Aztán van a Pacamara, ő nagyon bőtermő, minőségre kicsit gyengébb. Aztán Typica Lima, minden tekintetben előkelő helyezése van, mind bőtermő, mind minőségre. Aztán itt van a San Ramon, ő bőtermő, de minőségre nem a legjobb. Aztán Marsellesa. Annyira nem bőtermő, de minőségre tökéletes. Meg lehet nézni, hogy palántázzák a kávébabokat. Mercivel azt beszéltük, hogy ezeket a gyönyörű hortenziákat muszájak vagyunk megnézni itt a kávéültetvényesben. Annyira szépek és gyönyörűek. És akkor itt szedik. Itt van a kis kosarukba. Ajjaj, belecsempészett 3 darab zöldet a Juanita. Enye-benye, Juanita. Nagyon szépek ezek a hortenziák, én nagyon szeretem őket. Svájcban is rengeteg van, itt a környékünkön ültetve, és azt a klímát is nagyon szeretik. Gyönyörű ez az ültetvény. És még banán is van amúgy. Nézd! Tele van banánnal. Mindjárt kiszáll a Mercés, és akkor láthatjátok, hogy hova érkeztünk meg, hogy néz ki itt a környezet. Gyere, menjünk kávét kóstolni! Itt vagyunk az Asaciánál. Ő annyira nem régi, mint a másik. Ugye a másik az 1920-tól működött már, ő 1970-től működik, de ez nem jelent semmit. Nem, egyébként a céget azt ugye Amerikában, Seattle-ben alapították, ott nyílt meg az első üzlete, és abból lett ez. De ne tévesszem meg senkit, ez teljesen különbözik a világ bármelyik pontján található Starbucks-tól. Itt nem ugyanazokat tudod megkóstolni, hiszen ott ilyen kevert, tehát a világ minden pontjáról vásárolt kevert kávékat tudsz inni,
Itt pedig ugye egy-egy típust tudsz kipróbálni, ebben is különbözik. Mondhatjuk azt, hogy ez a Starbucksok number one-ja? Simán mondhatjuk. Illetve ez a cég első és egyetlen saját kávéültetvénye a világon. Ugye itt vagyunk most Sabaniyában, és a Poás vulkán lejtőin nagyjából 1400 méteres magasságban vannak a kávék, egy lélegzetelállító tájon, szóval ezért is érdemes eljönni, mert ez nagyon-nagyon látványos, gyönyörű, szép fotókat lehet készíteni, és nem különösképpen a termelésre összpontosítanak, hanem a kutatásra, hogy még ellenállóbb kávékat termeljenek, hogy a betegségeket valahogy elkerüljék, meg ilyesmik. És ez itt tudatosan nyitott a látogatók előtt, hogy az emberek azok lássák, hogy honnan jön a kávé. Itt is megmutatnak mindent, hogyha befizeted magad egy túrára, a mosást, a pörkölést, az elkészítést, a szedést, szóval végigvezetnek titeket a folyamatokon. Itt is szintén mindenfajtát kézzel szednek le. Amit itt pörkölnek, az soha nem kerül kereskedelmi forgalomba. Szóval ez nagyon-nagyon fontos, hogy tegyük különbözővé a többi Starbucksot ettől. És akkor felmerül a kérdés például bennem, hogy hogyan lett abból a franchise-ból, mint Starbucks, egy ilyen. Na hát erre a válasz az nagyon egyszerű. 2013 körül felismerték, hogy a klímaváltozás és a betegségek azok nagyban befolyásolják az arabika jövőjét, ezért döntöttek úgy, hogy létrehoznak egy saját farmot, és ezért született meg 2013-ban ez az Hacienda itt a Poás vulkán környékén. Ugye megvették az ültetvényt, és ezt az oktató farmot létrehozták. Én bennem felmerül még az a kérdés, hogy itt 1970-es évszámban a Hacienda Hacianál, és alá van írva, hogy Starbucks Coffee Farm, hogy az 1970, az akkor nem a Starbucksnak az alapítását, vagy azt jelenti, hogy ők azóta művelik ezt a földet, hanem az Alsaciának az alapítása. Igen, mert a Starbucks az 1971-ben alapult, így van, és akkor utána ők ezt jóval később vásárolták meg, ugye ezt már elmondtuk, hogy miért. De menjünk be, mert itt dumálunk, tehát érzem ezt a finom kávéillatot, és idegesít, hogy nem tudom megkóstolni. Annyira jól néz ki egyébként. Igen. Azért én megkérdeztem, hogy be lehet-e menni, és eddig mindenhol nagyon kedvesen álltak hozzánk, és most ezt fogjuk itt megnézni. Túrára ugyancsak nem fogunk elmenni, viszont amit tudunk, meg fogunk nektek mutatni, hiszen itt is ugyanúgy lehet látni, ahogy a napon szárítják a kávébabokat, a palántákat, mindent meg lehet ugyanúgy nézni, és nézzétek csak meg, itt is ugyanúgy van középen, mint bármelyik Starbucksban, egy kávézó, ki lehet ide ülni. Ez nekem nagyon tetszik. Nekem, hogyha kávé élményt akartok, akkor nekem ez sokkal jobban tetszik, és én is azt ajánlom, hogy ide gyertek el, hiszen van egy terasz, rögtön oda lehet ülni, lehet inni egy kávét, szóval a másik helyen tök jó volt, hogy meg lehetett a különböző típusú kávékat kóstolni, pörkölés szerint, ez viszont meg élmény szempontjából szerintem sokkal menőbb, szóval itt fogjuk most elfogyasztani akkor azt a kávét, amit az előzőnél szerettünk volna, és nekem már van is elképzelésem amúgy, hogy mit szeretnék fogyasztani majd. Nekem az a múltkori cold brew az nagyon ízlett, és kíváncsi vagyok, hogy mondjuk itt milyen lehet az íze. És amúgy szerintem itt sokkal jobb, sokkal nagyobb élmény leülni is, hiszen a teraszról majd meg fogjátok látni, rá lehet látni az ültetvényre. Amúgy nem vagyunk egy nagy Starbucksba járók, de ez menő. Szóval ez szerintem tényleg a Starbucksnak a number one-ja. Itt láthatóak a kávé szemek, és szárítják őket a napon. Amúgy ott hátul arra van San José, a fővárosa Costa Ricának. Itt a csúnya felhők mögött, errefele, pedig a vulkán, az egyik vulkán, aztán ott hátul a másik
arra fele van a Poász vulkán, vagy Poás, vagy ahogy mi magunk között nevezzük, a Pólyás. Én vagy a Merciki cappuccinót iszik, én meg egy sima cold brew-t. Úgyhogy gyerünk. Buenas! So, we would like to have a big cappuccino and a cold brew. És nem is tudtuk, nem is láttuk eddig, de ott van az a vízesés. Mit szólsz hozzá? Na, ilyen Starbucksot se láttunk még. Na, közben megérkezett a kávé ide az ültetvényre. Tessék, Tomi megkóstolja ide, ezt gyere a papához. cold brew-t. Nem már! Milyen szemét dolog Tudod, ez? Svájcban vám van, úgyhogy ez itt a svájci határ. Megy az EU-ba, tehát le kell, hogy vámoljam. Bocsáss meg. Te aztán, jó, Nézzük. ezt megtanultad ott. Mekkora egy nagy Én. dög És én csészén mit van. vámolok? Tudod, hogy adok neked. Látod, mekkora ez mind be kell termelni. Azt mondtad, hogy felezünk. Na milyen? Nagyon jó. Ugye jégcsöpök keresztül, hideg vízcsöpök keresztül az őrölt kávén, igaz? Ilyen filteren keresztül, és akkor az úgy csöpög lefele. Ez azért különleges. És ezt hidegen is szokták felszolgálni, mint látjátok, tele van egy jéghegyet tettek vele. Nagyon jó. Cukor nélkül iszom amúgy, és nekem így is nagyon ízlik. Llegaste de la nada, cuando menos lo esperaba. Al encontrar tu mirada, ya estaba perdida. És most, hogy megkóstoltuk itt az igazi Starbucks kávét, megyünk Szársiba. Mert cikém, viharfelhők gyülekeznek fölöttünk. Éppen ezért tették el tető alá azokat a kávébabszemeket, mert jön az eső. A madarak is jelzik. És nézd csak, igen, és nézd csak, nagyon sok fecske van. Viszont a felhők azok nagyon csúnyák. Nagyon sok fecske van. Úristen, és már szemerkél az eső, úgyhogy hát, hogyha nagy eső lesz, akkor szerintem egy ingyen autómosást fogunk most kapni. Ha? Mit szólsz hozzá? Na, menjünk akkor. És akkor ide is értünk Gréciába, egy nagyon különleges templomhoz. Úgy hívják a templomot, hogy Mercedes templom. Gracias. Ilyen szép kis park van itt, oda néz. Játszótérrel, meg mindennel. Szóval ez a Grécia város nagyon híres erről a vörös templomról. És ez fémből van egyébként, mert sokkal ellenállóbb, mint a fa, meg stb. És képzeljétek, hogy ezt a szerkezetet, ez szétszedve érkezett meg ide, Belgiumból, és ezt a szerkezetet itt rakták össze. Olyan ez az egész, mint egy óriási Lego. A templom amúgy katolikus templom. Mi meglepő, hisz a katolikus vallás itt a legelterjedtebb Kosztarikán. És ezért ünneplik, és ezért is ünneplik olyan nagy szeretettel a karácsonyt is. Egészen január közepéig tart az ünnep. A legenda szerint eredetileg Grízbe, tehát Görögországba készült, de a címzést elírták, és Grécia Kosztarika városába érkezett. Ez egy ilyen városi legenda amúgy, amit a helyiek viccesen szoktak így elmesélni. És érdekesség még, hogy a templomot Alexander Gustav Eiffel irodájához is kötik, mivel a szerkezet a 19. századi francia vasépítészet stílusát idézi, de bizonyíték ugye erre nincs, csak ezek valószínűleg ilyen találgatások. De a trendet azt követték, az akkori trendet az biztos. És azt mondják még, hogy a trópusi esővel a falak belül ilyen halk morajlást szoktak kibocsátani magukkal,
mint hogyha a falak is imádkoznának. Amúgy nem ez az úti célunk most jelenleg, hanem Szársiba igyekszünk, csak úgy gondoltuk, hogy ezt is érdemes megnézni, hogyha már Mercedes templomnak hívják ezt, és útba esik. Ez egy különlegesség, mert én még soha nem láttam fémből készült templomot. Most pedig szépen visszabattyogunk az autóhoz. Ott már, ahonnan eljöttünk, elkezdett cseperegni az eső, ide viszont még most fog megérkezni. Menekülünk az eső elől. Igen. Úgy. Ezek ilyen kis rövid, trópusi esőzések. Olykor 10 perc, valamikor fél óra, valamikor meg akár 2 órán keresztül esik, de aztán tényleg nyoma nincs az egésznek. Itt a parkban összegyűlnek ezek a közép-amerikai emberkék, beszélgetnek, játszanak. Szóval mi azt vettük észre, hogy nem jellemző az, hogy oda leülnek mondjuk a tévéhez, hanem inkább az, hogy beszélgetnek. Jobban szeretik. Amivel igazából nincs is semmi probléma, tehát én nekem ez kimondottan szimpatikus, hogy az emberek élnek társas életet és foglalkoznak egymással. Szerintem ez tök jó dolog. De pont ezt mondták el az idősek, hogy ez mennyire fontos a kapcsolat, hogy ők is idős korukban nincsenek úgymond leszarva, hanem foglalkoznak velük a fiatalok, programokat csinálnak, és ez nekik is jó. Tehát úgymond meghosszabbítják ezzel is az életüket azzal, hogy nem hagyják őket magukra, meg hogy elhagyják magukat ezáltal, hogy egyedül vannak. Most már itt vagyunk Szárcsiban, ami a színek városa, úgy is nevezik, Kosztarikának a kézműves központja, mert itt készítik ezeket az ikonikus, kézzel festett ökrös szekereket, amiket mi is láttunk ott a Doka kávéfarmon. Régen ezekkel vitték le a kávét a hegyekből, a kikötőkbe, hogy aztán hajóval Európába juthasson. Egy-egy út akár több napig is eltarthatott a szekerekkel, és az utak sárosak, meredekek voltak, folyókkal szabdalva, akkor még nem volt kiépítve, nem volt aszfaltozva, az ökrök azok lassan, de megbízhatóan haladtak, és azért volt fontos, hogy a fejükre tegyék ezt a kis sapkaszerű valamit, hogy összekössék őket, hogy annyira ne billegjen az az ökrös szekér. Kiszállunk, szépen itt leparkoltunk. Itt vagyunk az egyik műhelynek a közelében, ahol készítik ezeket a híres ökrös szekereket, és ez annyira híressé vált itt a városban, meg itt a környéken, hogy a világörökség részévé vált. És tudod-e, hogy miért kezdték ilyen szépre festeni ezeket az ökrös szekereket? Nem. Hát azért, először, ugye azért kezdték el befesteni, mert hogy ne keverjék össze a tulajdonosok a szekereket. Aztán itt, Szárcsiban ezt tökélyre fejlesztették, díszesebbnél díszesebb szekereket hoztak létre. Így nem keverték már össze, amikor leértek ugye az óceán vagy a tengerpartra, a kikötőbe, nem keverték össze másokéval ezeket a szekereket. És hogyha megnézed, amúgy nem csak festve vannak, hanem faragva is. Igen, ezeket a faragásokat festik le, úgy, mint a maszkoknál, amiket már megnéztünk. Az is szépen ki van faragva, utána pedig lefestik. De aztán láttuk, hogy árulják még ott a turistáknak is, de nyilván az nem olyan, mert ők arra ráteszik a hasznot. Viszont, hogyha fölmész a hegyekbe az őslakosokhoz, akkor ők egy picivel jobb áron tudják adni, plusz még biztos, hogy nem keveredik el a pénz, és tényleg hozzájuk fog jutni. És még ezek a színek sem véletlenek. Az élénk narancs, piros, kék, zöld, mind a trópusi tájból jön, harsány, élettel teli, ezt a úgynevezett pura vida gondolkodást tükrözi. És pedig kipróbálom, hogy hol fogok majd ülni a tornácon, mibe.
Jó lesz. Közben olvasgatok majd. Kapok egy lábmasszást. Jó? A tiéd nem olyan kényelmes, mint az enyém. Az enyém ilyen bőrbetérítés, a tiédnek pedig faülőlapja van. Képzeljétek, a Tomi régen, mikor ugrált az ágyon, mondták, hogy ne ugráljon, be fogod verni a fejedet, és akkor mégis ugrált, és akkor beverte a fejét, de úgyhogy kórházba kellett menni. De hát a mai napig szeret nagyon hintázni, meg játszadozni, igaz? Igen. És úgy, hogy hívtak téged? Hogy honnan jött egyáltalán ez az egész sztori innen ki. Szóval Kapcsos Kópénak és Radiátor Rudinak hívtak, mert ugye a radiátornak estem neki, meg össze volt kapcsolva a fejem. Szóval nagyon találó volt. De az volt, hogy szeretsz hintázni, igaz? Én mindig szerettem Jó hintázni. van. A gumihinta volt, egy gumihinta az óvodában, az volt a kedvencem. Na, hát akkor ezt majd később is élvezni fogjuk, ezt a hintázást együtt. Nagyon jó lesz. Na, itt is vannak különféle szuvenyírek. Nekem annyira megtetszettek a lajhárok, nagyon aranyosak, meg a papagájok. A papagájból mondjuk olyan sokat nem láttunk, de lajhárból láttunk egy párat. Ezek is jól néznek ki. $43. Na hát ez picit túlzó, nem? Úgy érzem, hogy ez a $43 egy picit túlment. Tippelj, mennyibe kerül. $43. Jó van, na, hallottad. Fene. Ez meg $73. A baziliszkusz. Tiszta púra videó van. Az a szerencséjük, hogy ilyen gyönyörű, szép a természet, és ezt szeretné sok ember megnézni. Ott van például, ott vannak hátul ezek a maszkok. Kíváncsi vagyok, hogy itt mennyibe kerül. Itt ez a méret, ugye ilyen méretet vettünk mi is. 55 és $75 között mozog. Komolyan. Aha. Nézd meg! Mi meg ezt a méretet $18 vettük meg, igaz? Pont erről beszéltem. És akkor vannak itt ezek a még kisebbek, ezek is $45 kerülnek, szóval remélem, hogy értitek, hogy miről beszélünk, szóval nem kell félreérteni semmit sem. Csak megerősítjük azt, amit előtte is mondtunk, hogy az ilyen turistás helyeken sokkal drágában tudjátok megvenni a dolgokat, mint hogyha elmentek vidékre. Vannak ilyen nagyon-nagyon jól kinéző dolgok, amik nekem nagyon-nagyon tetszenek, mint például ezek a fából készített dolgok, akkor láttunk szalvétatartót, poharat, és az olyan pohár, hogy amikor elkezdett mosni, akkor nem fog elkopni a 100. alkalom után, hanem ez tényleg ilyen kézzel festett. Ez skubiszt, ez nagyon tetszik. Nem tudom milyen fából van, olyan könnyű. Ez 27-be kerül. Szuvenírüzletben nem azért jöttünk be, hogy most ezeket megnézzük, illetve nem csak ezért, hanem azért, mert ugye itt is készítik ezeket az ökrös szekereket, és itt hátul ki lehet menni az udvarra, és meg lehet nézni, és ezt fogjuk nektek megmutatni. Szóval az apropója ez. De szépen csinálja. Minden kézzel készül. Where are you from? From Hungary. Ungria. What? Ungria. Hungary. Oh, nice place, beautiful country. Thank you. Yes. First time in Costa Rica? Yes. Szép. Nézd meg, festi a lajhát, ez is milyen jó. Ezeket nem is láttuk az ajándékboltban. Nem. Talán most fogják itt tenni. De akkor a legtöbb dolgot helyben készítik itt is, mi? Igen. Hát Kivéve legalábbis ezeket a dolgokat. Itt pedig vannak az eszközök, meg feltehetően ez a fa feldolgozó üzem itt bent. Gracias por informar.
Szóval ide nem lehet bemenni, csak innen kintről tudjuk nektek megmutatni, hogy itt készítik ezeket a szekereket, illetve a fa dolgokat. És van itt egy közeli patak, és valószínűleg annak idején a patak meghajtott egy kereket, és annak a mozgását hasznosították a kerekeknek a készítéséhez. Biztos, hogy a fűrészt azt az mozgatta. Oda is van írva, hogy 1928 óta működik a víz által, a patak által meghajtott fűrész. És itt körül lehet nézni, mert közben láttam, hogy ide van téve, hogy tips, akkor gondolom, hogy ezt nem saját maguknak teszik ide, tehát akkor idáig biztos, hogy be lehet jönni. Igen. És akkor itt van a víz által meghajtott fűrész. Itt vannak a kerekek. Ez egy vadi új egyébként. Még lecsiszolva sincs. Gondolom a régieket is, ami tönkrement, azt itt rendbe tudják hozni, mert ezt a részét, ezt a vas részét még felhasználják. Szóval itt fönt pedig itt készítik a deszkákat, asztalokat, tehát ezek szerint ezeket is itt helyben készítik el. Itt van, így néz ki. Nagyon szép. Ez például egy szék, ezek pedig deszkák lesznek. Ilyen szépen aprólékos munkával készül. Amit itt helyben dolgoznak fel, illetve készítenek, ez tényleg első osztályú. Például szerintem ez is tök ötletes dolog, hogy itt a piszuárokat is egy ilyen félkör választja el, amit itt készítettek. És a tükör is nagyon tetszik. Nézd, és itt vannak ezek a karácsonyfa díszek, amiket itt az udvaron festettek. Ez például szerintem teljesen rendben van. 5 és 7 dollár között van az áruk. Itt is vannak még ilyen mini kocsik, és ez arra jó, hogyha jönnek hozzád vendégségbe, akkor így oda tudod tolni, és akkor így leveszed a tetejéről a tálcát, és akkor felkínálod a dolgokat. És ide a belsejébe is lehet még pakolni. Yo no me atrevo a bailar arriba de esa tarima. Yo no me atrevo a bailar arriba de esa tarima. Con esas bailadoras que vuelan con cada rima. Con esas bailadoras que vuelan con cada rima. Ezen a szálláson aludtunk ma, meg tegnap. Nem volt rossz, egy éjszakára szerintem tök jó. Nagyon-nagyon kedvesek voltak. Ma pedig innen tovább tudunk indulni az Irazú vulkánhoz. És nézzétek, hogy tehát ilyen kis házikók vannak itt. Azért mondom, hogy egy éjszakára, mert azért nem olyan jól felszerelt, meg itt van az út mellett, szóval valaki, ha nem szereti a zajt, akkor nem fog tudni rendesen aludni. Na minden, és akkor itt van ilyen szép citrom a fán. Ez végig amúgy citromfa. Már eléggé be van borulva, de reméljük, hogy nem fog esni. Viszont azt majd, hogy oda megyünk, azt majd a következő videóban fogjátok látni. Na, de még elfelejtettem valamit mutatni. Az autót például, hogy lemosta az eső. Tegnap nagyon esett az eső. Ott egy kolibri. Aha, nagyon szép. Srácok, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, ha bármilyen megjegyzésetek vagy kérdésetek fogalmazódott meg, akkor ide lent a komment szekcióba, kultúrát formában tegyétek meg, és hogyha szeretnétek, legyetek csatornatagok is, hiszen a sorozat végén egy jó kis ajándékcsomagot fogunk köztetek kisorsolni. A következő részben találkozunk. Sziasztok! Watch the flames rise higher, love. We were burning so damn bright, just like a